erről a páratlan felfedezésről. A történet 1985-ben kezdődött. Akkor készítettük ezt a gipszmásolatot. Most indulunk, hogy felkutassuk-e lábnyom gazdáját. A Filmművészeti Főiskola végzős hallgatóinak filmje, Az olajfalók. Észak-Csehország, 1987. Az első lábnyom megtalálása óta 2 év telt el, de még mindig semmit sem tudunk erről a furcsa állatról. Csapatunk összetétele ez idő alatt nem változott. Zoológusunk Ivo Soukup, biológusunk dr. Lubomir Bauer. Az expedíció tagja Jirka Mráz operatőr és jómagam. Az egyelőre mocsári olajfalónak elnevezett ismeretlen lény előfordulását amatőr zoológusok jelezték Észak-Csehországból. Az állattani tankönyvek nem írnak erről a 4 lábúról, sőt, arról sem sokat tudunk, mik lehetnek a rokonai. A szakemberek vitatkoznak arról, hogy őseit a vidrafélék vagy a vízirágcsálók között kell keresnünk. Persze látatlanban semmi bizonyosat nem mondhatunk. Dr. Soukup egyike azon keveseknek, akik ezt az állatot a saját szemükkel látták. A helyszínre érve első útunk ahhoz a lelkes állatbaráthoz vezet, aki annak idején megmutatta dr. Soukupnak az olajfalu egyik búvóhelyét. Az illetőt Emil Nedbálnak hívják. Nincs semmiféle tudományos fokozata, de olyan dolgokat tud az olajfalóról, amelyekről a szakembereknek fogalmuk sincs. Nedbál vagyok. Ő Jirka Mráz, az operatőr. Igazán? Előbb el kéne fogni azt az állatot, operálni csak azután lehet. Nedbál úr, mondja el, mi történt a képeivel. Jó, de akkor jöjjenek beljebb. Lubos, gyere ide kicsit közelebb. Ezeket mind maga festette? Hát ki más? Szép képek, kár értük. Nedbál úr, mit csináltak ezek a szörnyetegek? Itt a foguk nyoma a vásznon. Ők voltak az olajfalók. Táborunkat annak a helynek a közelében állítjuk fel, ahol Nedbál szerint az olajfalók tanyáznak. Tudják, ha egy héttel előbb jöttek volna, olyan füstöt láttak volna itt, hogy csak na. És úgy nyüzsögtek erre az olajfalók, hogy azt se tudtuk, hova lépjünk. De most, hogy oszlik a füst, mindent látni, csak olajfalót nem. Amíg mi átvizsgáljuk a környéket, Bauer doktor ebédet főz és őrzi a tábort. Azért mondjuk őket olajfalónak, mert úgy látszik, nagyon szeretik az olajat, és az égő szén füstjének bűzét. Amikor begyullad a szén, mindig ott vannak az izzó parázs körül. Az égő szénrétegek között az olajfaló meleget és nyugalmat talál, de lehet, hogy a táplálékát is ott szerzi. Ezért látni őket a nagy külszíni fejtések alján. A szén tökéletlen égése során szénmonoxid keletkezik. Ez a színtelen, szagtalan gáz halálos méreg az ember és az állatok többsége számára. Nedbál úr szerint az olajfalók éppen emiatt járnak ide. Nekik éltetőjük ez a mérgező gáz. Inséges időkben, amikor kevés a gáz, a környék gyümölcsöseibe járnak és fölfalják a műanyag kerítéseket. Ezeknek az állatoknak rettenetes fogaik vannak. Higgyék el nekem, olyan, mint a legvadabb ragadozóké, és óriási erő van a pofájukban. 4-5 fogukkal még a legerősebb acéldrótot is elrágják.
Megfogják a két mancsukkal, és addig harabdálják, míg az el nem pattan. Olyanok, mint a vidra, amikor halat eszik. Már visszafelé indultunk, amikor gyanús mozgást vettünk észre a bányagödörben. A füstön át azonban nem sokat láttunk, filmezésre nem is gondolhattunk. A mérges gázokkal telített levegőben néhány perc is végzetes lehet, ezért nem gyalog vágunk neki az útnak. Operatőrünket hegymászó kötélen eresztjük le. Olyan veszélyes vállalkozás ez, mint azoké az utazóké, akik annak idején a hegyi gorillát keresték. Engedjetek le 10 méter kötelet. Még 3. És földet érek. Jirka, látsz valamit? Már a földön vagyok, de nem látok semmit. Mindenütt szörnyű füst van. Maradj a kötélen, majd utána engedünk egy keveset, ha kell. Most ritkul a füst. Valami mozgást látok. Megpróbálom fölvenni. Soukup doktor ekkor azt állította, hogy egy furcsa állat fehér mellét látta felvillanni, de aztán belátta, hogy tévedett. Ebben a környezetben a fehér szín szelekciós hátrány. Az állat valószínűleg sötéten pigmentált, hiszen ez az alkalmazkodás a gyárvidékeken ipari melanizmus néven közismert. Jirka! Jirka! Hallasz engem? Ideje lenne feljönni! Nézzék meg, lélegzik-e. Jól van. Adjanak neki egy kis oxigént. Meglátják, gyorsan rendbe jön. Túl nagy kockázatot vállalunk a felfedezés reményében, de szerencsénk van. Mráz él, és talán még a kamera is működik. Kár, hogy nem látták, hogy ezek az olajfalók mennyire szeretik a szenet. Pláne azt, amelyik jól át van itatva olajjal. Úgy látszik, nekik ez az édes és illatos csemege. Úgy tolonganak körülötte, mintha törökméz volna. Ha nem akarják, ne higgyék el, de majd meglátják maguk is. A múltkor hoztak ide néhány hordó gázolajat a gépekhez. A hordók azonban rosszul voltak lezárva, és kiömlött mind. Az olajfalók 2 nap alatt felzabálták az egészet. Még az olajos port is fölkaparták és bekebelezték. Bauer doktor megvizsgálta a kerítést. Ugyanaz a polietilén, mint a többi. Arról már hallottak, hogy az egerek, a patkányok vagy a nyulak átrágták a polietilén, de hogy meg is ették volna, arról senki sem tud. Igaz, ez a műanyag olajból készül. Mondja, Nedbál úr, ezek a micsodák tényleg megeszik a műanyagot? Még hogy megeszik? Úgy zabálják, hogy csak na. Az esti műszak után a gumicsizmámat a bódé oldalához állítottam, és nézze meg, mi marad belőle reggelre. Ezek a szörnyetegek kalucsnit csináltak a csizmámból. Ha el nem kergetem őket, még annyit sem hagynak belőle. Persze, már ezt is műgumiból csinálják. Éjszaka furcsa zajokra ébredtünk. A sóhajtásokat és nyögéseket a bányagödör emberfeletti hangokká erősítette. Dr. Soukup, az állathangok szakértője elismerte, hogy ehhez foghatót még soha nem hallott.
Ezek az olajfalók olyan tömzsi állatok. A bőrük olyan, mintha gumiból volna. Szederjes, mint a víziló pofája. A szőrük a sok turkálástól teljesen elkopik. A lábuk rövid, nehézkesen mozognak, de jól úsznak. Nedbál úr megígérte, hogy mutat nekünk egy olyan helyet, ahol könnyebben megfigyelhetjük az olajfalókat, mert ott nem tudnak elbújni. Látsz valamit? Én semmit. Mintha ott mozogna valami. A meddőhányó eltakart minket az olajfalu elől, így sietve a közelébe férkőztünk. Kameráinkat készenlétbe helyeztük, nehogy úgy járjunk, mint annyi sok megfigyelő, akik ilyen helyzetben zárva felejtették az objektívet. Dobrý? Jo. Látod? Ott van, ott úszik. Ott egy másik. Most hol vannak? Benn a vízben van, mi a fene ez a lé. Az egyik, mint a nőstény lenne. Na, elmentek. Délután kitisztult a levegő, újra lemehettünk a bányába. Nagy szerencsénk